Napsütés, pálmafák, trópusi hangulat, és mindez Amerika határain belül. Ez nem más, mint maga a bűnvárosa, azaz Miami. Én Tomi vagyok, és Mexikóból ugrottam át mindössze 3 napra ebbe a csodálatos városba, és hogy mire volt elég? Tartsatok velem, és megmutatom nektek is, hogy hogyan lehet kihozni Miamiból a lehető legtöbbet mindössze 72 óra leforgása alatt. Vágjunk is bele! Miami Cancúnból mindössze 2 órányira van egyébként. Good evening and welcome to Miami. Ezért is döntöttünk úgy, hogy ha már itt vagyunk a szomszédba, akkor ezt kár lenne kihagyni. Mi a reptérről taxival jutottunk be a városba, ami egy jó félórás út volt, és $35 került. Na, meg is érkeztünk, és már úton is vagyunk az Ocean Drive-ra. Ami esténként tényleg olyan, mint hogyha egy filmben lennél. A sportkocsik, a pálmafák, a zene, na és persze a neonfényekkel kivilágított épületek egyvelege egy igazán egyedi hangulatot adnak a helynek. Egy gyors vacsora után el is tettük magunkat másnapra. Szóval az első napunkra az Everglades-et terveztem be, ami egy hatalmas nemzeti park, mindössze egy órányi autózásra Miamitól. Ez a mocsárvidék egy teljesen más világ Miamihoz képest. Sokan azt hiszik egyébként, hogy az Everglades egy szimpla mocsár, de valójában nem az, hanem egy hatalmas, lassan mozgó sekély folyó, amit a helyiek a River of Grass-nak is hívnak, és egyébként az édes és sós víz találkozása miatt egy igazán különleges ökoszisztémával rendelkezik. Például ez az egyetlen egy olyan hely az egész világon, ahol aligátorok és krokodilok is élnek. De egyébként nem csak az élővilág szempontjából kulcsfontosságú hely az Everglades, hanem az emberek számára is, ugyanis Dél-Florida és Miami ivóvízkészletének a nagy részét innen nyerik ki. Tehát az Evergladesben sétálgatni már önmagában is egy izgalmas élmény, főleg úgy, hogy bármelyik pillanatban szembe jöhet egy aligátor. De van még itt egy program, ami abszolút kihagyhatatlan. Mégpedig az Airboat túra. Ez kb. Egy 1 órás program, nagyjából $50, de garantálom, hogy felejthetetlen élmény lesz. Hiszen ezek a légcsavaros hajók konkrétan driftelnek a vizen. Ezek után pedig siettünk is vissza Miamiba, ugyanis ha már itt vagyunk, akkor érdemes megnézni egy jó kosárlabda meccset is a Casillas stadionban. És ebbe a napban nagyjából ennyi fért bele. A második napunkat korán kezdtük, ugyanis elég hosszú út állt előttünk, hiszen Key West felé vettük az irányt, ami Miamitól egy jó 4 órás autókázásra van. Mi az egész út alatt mindössze egyszer álltunk meg, méghozzá egy jó reggelire Key Largón, és aztán folytattuk is az utazásunkat ezen a különleges autópályán. Hiszen az Overseas Highway egy 180 kilométeres út, ami hosszú hidakon és apró szigeteken keresztül vezet el egészen Key Westig. Ami valójában egy korallzátony sziget, és itt található az Egyesült Államok legdélebbi pontja is. Tulajdonképpen annyira délen van, hogy Kuba már közelebb is van, mint maga Miami. Mindössze 150 km választja el. És ezt jelzi a híres Southernmost Point bója is, ami a sziget egyik legtöbbet fotózott látnivalója. Key Westnek amúgy egészen különleges hangulata van. A szűk utcák, a színesre festett faházak és a nyugodt ritmusa néha tényleg olyan érzést keltenek, mintha valahol a karibi térség egy kis szigetén járnánk. És a tengerpartja is maga a trópusi álom. Kristálytiszta víz, pálmafák és persze fehér homokos tengerpart. Nem is csoda, hogy a híres amerikai írót Ernest Hemingwayt is elcsábította a sziget nyugalma. Ugyanis sokáig itt élt a szigeten a hatujjú macskáival, akiknek a leszármazottjai még a mai napig is ott élnek a házudvarán. Na, és ha már felfedeztük Key Westet, akkor induljunk is vissza Miamiba, hiszen hosszú az út. Na, ez az utolsó napunk Miamiban, úgyhogy a reggelt Wynwoodban indítjuk. Wynwood régebben egy eléggé lepukkant gyárakkal és üres raktárépületekkel teli terület volt. Mára pedig már egy szabadtéri múzeum negyeddé vált, köszönhetően annak az ingatlanfejlesztőnek, aki régebben a New York-i Soho negyedet is feltette a térképre. De nem csak a művészet központja lett, hanem a gasztronómia és a szórakozásé is. Tequila for breakfast.
Szóval mára már Wynwood tényleg egy lüktető és élettel teli városnegyed lett, ami ráadásul folyamatosan meg is újul, hiszen a falfestményeket gyakran új és új művészek festik újra. Szóval rengeteg időt el lehetne itt tölteni, viszont mi el is indultunk a következő megállónk felé, ami nem egy szokványos turista látványosság. Ez nem más, mint Dexter Morgan háza a Bay Harbor szigeten. De mivel ez a való életben is egy lakópark, ráadásul egy elég drága és zárt is, így csak kintről tudtuk megnézni. De még így is hatalmas élmény volt látni. Na, és maradt még egy dolog, ami kihagyhatatlan, és ami nélkül nem mehetünk haza. Strandolni egyet a South Beach-en, és megnézni az Ocean Drive-ot nappal is. Na de nem voltam mindig ennyire felkapott a South Beach. Sőt, mi több, régebben kifejezetten veszélyes környéknek számított. Volt itt minden. Erőszak, drogcsempészet, bandaháborúk, szóval nem véletlenül hívták a bűnvárosának. Például a világhírű divattervezőt Gianni Versace-t is a saját háza kapujában lőtték le 1997-ben. De szerencsére mára már a művészet, a filmipar és a turizmus egy teljesen új Miamit hozott létre, és hogy mennyire jó lett, azt pedig érezni kell. Igaz, nem volt túl sok időnk, de még így is rengeteg dolgot meg tudtunk nézni, úgyhogy abszolút megérte. Főleg úgy, hogy Cancúnból mindössze 2 óra volt. Amennyiben tetszett a videóm, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, és írjátok meg kommentben, hogy ti bevállalnátok-e egy 3 napos utazást Miamiba. Köszönöm, hogy velem tartottatok, hamarosan találkozunk. Sziasztok! Travel